utca 35. Reklám hangzott el. Megbeszéljük. Bolgár György és a Hallgatók műsora. A vonalban Böcskei Balázs, politikai elemző. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Akivel ugyan nem erről akartam beszélni, amiről az előző hallgató szólt, de azért, ha már így alakult és egymás után jönnek, mégis megkérdezem egy hivatásszerűen ezzel foglalkozó politológus véleményét, hogy ön szerint volna annak valami értelme, haszna és esélye, hogy az ellenzéki pártok valamiféle idézőjelben nemzeti kerekasztalt hozzanak létre, és a saját programjaikkal előállva, azokról vitát nyitva próbáljanak valamiféle közös programot, közös cselekvési tervet kidolgozni? Én azt gondolom, hogy ennek nincsen itt az ideje, és nincsen itt nagyon az értelme, és bármennyire is nem ez most az elvárt hangulat adott esetben a betelefonáló úr részéről, ugyanis ennek nincsen racionalitása, tehát a realitásokhoz kell igazítanunk az elvárásainkat. Egy olyan helyzetben vannak az ellenzéki pártok, amelyeket jól látunk, hogy bármelyik baloldali kis vagy nagy liberális pártot nézünk, akkor identitásstratégiában dolgoznak, identitásstratégiában gondolkodnak, láthatósági problémáik vannak, egyáltalán mérhetőségi problémáik vannak a mindennapokban. Ennek következtében jelen szakaszban én azt gondolom, nem az a fő kérdés közöttük, hogy meg tudnának egyezni bizonyos közpolitikai, szakpolitikai kérdésre, hiszen ez 2014-ben is viszonylag rugalmasan ment. Tehát az a kérdés, hogy amikor ezek a pártok összeállnak, vagy hogyan állnak össze, milyen személyi konstellációban, formációban állnak össze, az képes a győzelemre. És úgy tűnik, hogy itt nem a program alapúság, vagy a programok hiánya, vagy azoknak a inkoherens jellege az, ami miatt az ellenzék nem versenyképes, hanem ezek a politikai személyiségek, ezek a politikai formációk ma nem képezik az alternatíváját a kormányzó pártnak, és az se segít, hogyha hetente kiadnának közös nyilatkozatokat arról, hogy a gyermekszegénységről mit gondolnak, a gazdaságpolitikáról, a társadalompolitikáról. Nagyobb bajuk van az ellenzéki pártoknak, tulajdonképpen az, hogy a politikai cselekvés terén nem mutatnak aktivitást, illetve mutatnak, csak valamiért ez nem katalizál, nem tör át, és ezen sajnos a kerekasztalozás sem nagyon segít. Az ön egyik politológus kollégája, Lakner Zoltán a mai Népszabadságban majdhogy nem ugyanezt írta, ha lehet, akkor kissé még markánsabban szétesik, ami nem tartozik össze címmel, és azt írja, hogy ezen a demokrata ellenzéki konstrukción nincs mit összefogni, inkább szétszedni, és az egész valóságunkat újra értelmezni kellene. De hát, ha szétszedik, akkor mi marad? Hát nem az, hogy szétszedni, olvastam az elemzést, és teljesen egyet tudok érteni Lakner Zoltán elemzésével, nincs is nagyon mit szétszedni, hiszen ez önmagában is szétesett ez a koalíció. Én azt gondolom, és ezt szerintem többen gondolják így, ma már a baloldalon, mint ahányan nem, hogy a 2014-es vereségnek az okai, azok jól beazonosítható személyi, szervezeti és versenyképesség okokra vezethető vissza. Kétség kívül abban a helyzetben, amikor a baloldal, akkor most beszélünk egy egységes tömbről, nem mutatkozik nyitottnak, amikor a személyi kérdések dominálnak, amikor egyes személyek nem tudnak levonni politikai következményeket vagy következtetéseket, akkor teljesen mindegy, hogy ezek a formációk összeállnak-e vagy sem. Be kell látni, hogy vannak nevek, amelyek nem húzzák meg az ellenzéki oldalt, amelyek nagyon szólhatnak egyes pártokon belül, fontos referenciapontok, de ha túlmutatóan nézzük a baloldali történetet, akkor ez a baloldalon kívülálló sokasságnak ezek az emberek nem alternatívák. Tehát ennek következtében, amiket nem látja be a baloldal, addig ez tulajdonképpen ezek ilyen állóháborús játékoknak sem nagyon tekinthető. Erre lett volna jó példa az előválasztás, amely úgy tűnik, hogy napról napra távolabb kerülünk ettől az ötlettől, ami egy kicsit életet visz, kicsit dinamikát, ütemet ad a baloldali politizálásnak. Megnézhetjük, hogy melyik politikus, ha versenyképesek, melyik, aki be tud húzni a saját világán túlmutató szereplőket, és hát nem véletlen, hogy a baloldalon nagyon félnek az előválasztás kérdéséről, legalábbis egyes politikusok, pártok azok verbálisan képviselik ezt a dolgot, de ez a történet már tulajdonképpen egy év áll. Amiről én beszélni akartam önnel, az szintén baloldali ügy, de ha tetszik személyes. Egy blog kommentárja jelent meg tegnap, ha én Tóbiás József lennék címmel, és természetesen ön is erre a 888-as, hát nem is mondanám milyen förmedvényre vonatkozik, amiben nekiesnek Tóbiás feleségének, Tóbiásnak, lányának, szóval
Ez egy dolog, hogy ez micsoda művelet volt, milyen hadművelet volt, ezen is lehet gondolkozni, hogy ez vajon csak úgy kiszaladt nekik, vagy gondolták, hogy sok olvasót szereznek, vagy miután ez Habony Árpád érdekeltsége, azért volt ennek valamiféle mögöttes, általunk még nem is talán teljesen sejtett célja, de ez mind másodlagos ahhoz képest, amit én szeretnék tudni öntől, mert azt mondja, ha ön Tóbiás József lenne, akkor most megragadná az alkalmat és csinálna valamit. Micsodát? Nagyon pragmatistán írtam ezt az elemzést, és kétségkívül a szenzitív, személyes, érzelmi szálakat kivettem ebből a történetből, és azért is kell ezt kivennünk egy ponton túl, mert ez egy politikussal történik, egy politikai közösséget támadtak meg, hiszen itt a Magyar Szocialista Párt, vagy a baloldal vezetőjéről, egyik vezetőjéről van szó, hiszen önmagában a történet nem lenne fontos, hogy ki milyen fotókat és milyen átkötő szövegekkel közölnek fotókat, ha az nem politikussal történik. Ebben a tekintetben ez egy határ volt szerintem a 880-nak ez a típusú tartalomfejlesztés, és idézőjelben fogalmazok a tartalomfejlesztés. Annyiban volt talán határkő, hogy a kormányhoz szorosan személyileg köthető sajtótermék vagy médiatermék a legalpáribb, legútszéribb módszerekkel támadta a politikai ellenfélnek. Ebből bár volt rengeteg alpári támadás igen. Korábban is, de ennyire alpári és személyeskedő még sose. Valóban a politikai kultúra minden általunk ismert elemét felfüggesztette, mármint ami pozitív vagy referenciát tekintő elemét felfüggesztette. Na most miért gondoltam azt, hogy a Magyar Szocialista Párt ezt a kérdést rosszul adotta meg, hiszen egy jogi kérdésre terelte ezt a dolgot, mert egyrészt jogi kérdés valóban, másrészt viszont súlyos politikai ügy. Ugye itt én Tóbiás Józsefnek a személyre helyeztem ki a hangsúlyt, hiszen egy olyan politikusról, egy olyan pártról beszélünk, aminek nagyon szintén láthatósági problémái vannak. Tehát bármennyire is működik és létezik a Magyar Szocialista Párt, láthatólag egy ilyen tehetetlenségi erő az, ami fenntartja. Ez igaz a vezetőjére, akinek kapcsolatban hol igazságtalanul, hol talán indokoltan, de kritikákat illeti, azt illet arra vonatkozólag, hogy politikai személyiségként vagy vezetőként képes-e fellépni. Itt egy olyan ügyről beszélünk, amely ügy tulajdonképpen túlmutatott a baloldali egyetértésen, hiszen a jobboldali mérsékelt orgánumok is, vagy mérsékelt gondolkodók, ha ilyeneket látunk, akkor azok mind a baloldal mellett foglaltak állást. Tehát egy olyan politikai helyzet állt elő, amikor is az igazság, a felmutatható igazság, az egyértelmű igazság az a baloldalnak az oldalán volt. Egy ilyen helyzetben, egy ilyen versenyhelyzetben, hiszen ez egy pillanatlag, egy politikai pillanat lett, ami még egyszer mondom, a baloldalnak a javára dőlt el. Abban a helyzetben egy ilyen inaktív politikai szerepet felvenni, hogy a nyilvánosságból kivonulván és csak egy kizárólag jogi lépést teszek, mindeközben úgy, ha egy jó médiaakció keretében, én itt médiaakcióban gondolkodunk, hiszen máskor a baloldal, a politikai szereplők olyan minikrű ügyekben képesek média eseményeket csinálni, ahol nincs is esemény. Most, amikor viszont van esemény, a politikus aktívan felléphetne, akár elhelyezhetné jól célzottan az üzeneteket a családról, ő mit gondol a családról, ő mit gondol a hazáról, ő mit gondol a politikai közösségről, ő mit gondol a konfliktusról, és hol vannak a határai annak, amit egyébként becsületnek. De ezt hol helyezhetné el? Adjon egy interjút a Népszabadságnak, vagy a hvg.hu-nak, mert akkor nem jut előbbre egy csöppet se. Azt írja a cikkében, hogy odaállna a 888.hu szerkesztőség elé kamerákkal, megvárná, amíg G. Fodor Gábor kilép, és aztán indulhat a politika. És ha G. Fodor be sem megy, nemhogy kilépne, akkor meddig állna ott Tóbiás? Menjünk akkor egy kicsit, legyünk pragmatistábbak még inkább. Hogyha ez a történet Vona Gáborral, Orbán Viktorral, vagy pedig Gyurcsány Ferenccel történik, alig ha hiszem azt, hogy ez egy sajtóközleményben ez a történet megáll. Milyen egyszerű válaszokat tudnánk erre adni? Ugye nagyon gyakori a média események kreálásakor az, hogy egy politikus kamerával megjelenik egy másik politikus előtt, ez látunk ki, amikor elszámoltatnak tulajdonképpen kormánypárti politikusok a parlament folyosóján, újságírók, illetve politikusok egyébként a baloldalról. Egy hasonló helyzet a szerkesztőségbe belépve, a szerkesztőség munkatársát megkeresve, hiszen nyilván, ha még G. Fodor Gábor nincs is a szerkesztőségben, de akkor a szerkesztőség mégiscsak jelen van, egy jó értelembe vett, kulturálisan jó értelembe vett számonkérés, média esemény jegyében könnyebben elmagyarázhatta volna a
Szóval itt meg kellett volna kérni egy politikai szervezőt, rendezőt, akár egy színházi rendezőt is, hogy találjon ki valamilyen ütős eseményt, hogy Tóbiás József meg tudja mutatni magát, és meg tudja mutatni az igazát a széles tömegeknek is. Így van. Hát ez egy egyszerű sajtótájékoztató keretében is megoldható egyébként, amelyet a szerkesztőség gyomrában tartanak meg akár mindenen túlmenően, hiszen még egyszer mondom, az, ami itt történt ebben az ügyben, az nem a politika nemzeti együttműködés rendszeréhez képesti normális állapota. És hogyha ez nem annak a normális állapota, ami egyébként sem normális, akkor a politikus részésen egészen más politikai cselekvési stratégiát kell, hogy életre hívjon. És ebből fakad tulajdonképpen az ellenzéki politikának a csődje, hogy minden vele megtörtént dolgot adottnak tekint, és ugyanazokon a logikákon, ugyanazokon a média esemény kreáláson, vagy éppen pont nem kreáláson próbálja megoldani azt a konfliktust, amit vagy nem tud, vagy mint jelen esetben meg is nyerhetett volna. Nem hordozza ezt egy ilyen fellépés azt a veszélyt magában, hogy mégiscsak ugyanolyan jellegű, vagy ugyanolyan durvára sikeredő választ adna Tóbiás az ő ellene irányuló támadásra, és akkor rögtön megtalálná a kormánypárti sajtó a megfelelő kis zsákmányt, vagy megfelelő pontot, ahol támadhatna, vagy visszatámadhatna, mondva, na, hát ezek ugyanolyanok. Tóbiás is azt a nyelvet használja, ugyanúgy vág vissza, semmivel se jobbak, mint Azt hiszem, hogy ezt nem feltételezem Tóbiás Józsefre. Egyrésztről a magyar politikai osztály egyik legrutinosabb szereplőjéről beszélünk. Minden jelentős politikai pozíciót már képviselt, és tudja ennek a csinyát, bínyát. Másrésztről pedig itt azra hívnak fel a figyelmet a blogbejegyzés, és ebből hosszabban próbálja instruálni azt a dolgot, hogy ennek kultúrák megoldását kell keresni. Tehát nem hiszem, hogy itt pont a Tóbiás Józsefre egyébként jellemző debattori képességeket kellett volna bevetni, hanem egyszerűen zavarba hozni azt a felet, egyszerűen akár csak a hallgatásommal, vagy akár csak a szóhasználaton kulturáltságával, vagy minőségével lejáratni azt a szereplőt, aki egyébként le van járatva, és eldöntött, hogy lejárt szereplő, vagy lejáratott szereplő a nyilvánosságban. Nem elég, ha Gulyás Gergely, Rétvári Bence vagy Deutsch Tamás csinálja az ő oldaláról, mert azért az még az ő köreikben is jobban üthet. Hát Deutsch Tamásnak a Twitter bejegyzés az pont olyan kulturális minőségen íródott meg, mint hogy a 8-8-osznak a cikken mondjuk, tehát ez semmiféleképpen nem is lep meg senki. Másrészt pedig az, hogy Gulyás Gergely ezt megtette, az ellenzék szempontjából semmit nem nyom alatba. Itt az a helyzet, hogy az ellenzéki politikusokkal szemben egy cselekvő, aktív, az ügyekért és önmagáért és saját politikai közösségért kiálló politikus ma versenyképes. Ez, amit nehezen tesz meg a baloldal, még egyszer a normális működésbe képzelni el a politikának a mindennapjait. Na most a cselekvő, kiálló, a vezetői képességeket felmutatni képes politikus, az ma versenyképes. Ehhez képest ez a megnyert ügy, amiből csak jól jöhetett volna ki a Magyar Szocialista Párt, Tóbiás József és talán az egész ellenzék. Ez az ügy majd úgy fog beiratkozni a média történetbe, mint amely csak úgy kipörgött és majd megoldott. Hát nem Lukács Zoltánt kellett volna kiküldeni sajtót tájékoztatni, hanem Tóbiásnak kellett volna 50 féle dolgot kitalálnia, vagy számára kellett volna kitalálnia a háttérembereinek, hogy hogyan mutassa meg magát, hogyan csinálja meg magát, hogyan tegye ismerté magát, hogyan tegye magát olyan politikussá, akivel együtt tud érezni a magyar társadalom többsége is. Így van, pontosan. Pontosan, ez egy nagyon nagy jele. Sajnálom, hogy ezt az ügy kapcsán azt kell mondani, hogy instrumentalizáljuk ezt ügyet, hogy nagyon is leegyszerűsítsük ennek az érzelmi súlyosságát, de az van, hogy itt politikai térben mozgunk, és a politikus most jelen esetben egy olyan ügyet, egy olyan lehetőséget kapott, amely médiumügy, tehát annak kapcsán elmesélhető sok minden olyan dolog, amit a Magyar Szocialista Párt, Tóbiás József akár önhibáján kívül, de nem tud elmesélni a nyilvánosságnak. Tehát mindig úgy kell tekintenünk a politikai ügyekre, nem csak önmagukban nézzük, hanem hogy annak kapcsán milyen narratívát, milyen vezetői képességet, milyen történetet akarok elmondani, és úgy tudom behúzni az azonosulásra választópolgárokat. Ez most nagyon nagy lehetőség volt, még egyszer minden Elszalasztotta azt gondolom, hogy a média működés olyan, hogy önök se fognak erről már csütörtökön beszélni ebben a műsorban, mert ilyen a hírfolyam, ilyen a pillanatnak az elmúlása, és az a helyzet, miután ezt az ügyet nem az ellenzék oldotta meg, nem az ellenzék járta ki, hanem egyszer csak
így el fog fogyni ez az ügy, ahogy elfogyott az ibizai ügy, és a többi, sok ilyen ügyet tudunk mondani. Ebből nem kapacitált a baloldal, még akkor sem, hogyha jelen esetben a lehetőség ott volt, hiszen még egyszer a többségen túlmutató egyetértés volt azt illetően, hogy ez kívül van mindazon a kultúrán, hiszen ennek a ügy kapcsán sok mindent el lehetett volna mesélni. Ön is elmesélte, hogy ugye, hogy hogy vannak a szálak a kormányzathoz, hogy vannak a szálak ugye adat esetben a századvéghez, hogy vannak a szálak Orbán Viktorhoz. Tehát még egyszer mondom, egyszerű, közérthető szavakkal, akár beengedve az érzelmi szálakat is, el lehetett volna tudni. A család elleni támadásról ugye milyen remekül lehet beszélni. És nem egyszerűen a család elleni támadás, nem csak Tóbiás vagy a családja, hanem a politikai közösség normalitás elleni támadás. Tehát ilyen ügy kapcsán olyan dolgokat tud volna Tóbiás vagy a személy szerint elmondani, és emlékezetessé tenni jelenlétét, mint szocialista párt elnök, amelyet 2014 óta nem kapott meg, és még egyszer sok esetben az önhibáján kívül nem tud az ellenzék élni. Tehát azokat a politikai pillanatokat, azokat használni kell, különösen azokat, amelyek nem a politika normális működéséhez tartoznak. Köszönöm szépen, Böskei Balázs, politikai elemző, viszonthallásra. Viszonthallásra. Halló!